Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, Szedlacsik Miklósnak hívnak. Tegeződve szoktam tartani a képzéseket, remélem ez nem bántó senki számára, sőt itt nálunk mindenki tegezi egymást kortól nemtől függetlenül. Mennyire vagytok elégedettek a jelenlegi világgal? Tehát nagyon nem? Igen. És nem azért, de ezzel is ugyanaz a probléma. Aztán lejjebb kéne rakni. Azt. Aha. Igen, ennyire már nem, az előbb jó volt, amikor azt mondtad, hogy csavar így. Ez, jó. Köszönöm szépen, az jó, most jó. Szóval nem vagyunk elégedettek a jelenlegi világgal? És mi baj van a jelenlegi világgal? Most már legalább az a vírusos franc nincs. Igen. Kevés a mi? A jó. A jó a rosszhoz képest. Éppen írt valaki nekem SMS-ben, de jó hosszú volt, hogy és akkor válaszoltam az SMS-re, hogy mert ugye pont azt írta az SMS-ben, hogy milyenek az emberek itt a bolygón, és hogy nagyon kevés lehet az az ember, aki ugye vele lehetne úgymond haladni. És akkor ugye nekem az volt a válaszom, hogy olyan emberek vesznek körbe, amiket választottál, mert szabad akarat van. Tehát hogyha egy ember azt látja, hogy olyan emberek vannak ugye a környezetében, akik mit tudom én, mondjuk nem akarnak fejlődni, vagy nem érdekli semmi, csak mondjuk a pénz, meg az anyag, meg a hülyeség. Hát ugye erre volt a válasz számomra, hogy azok az emberek, akik téged körülvesznek, azokat te választottad. Mert szabad akarat van. Tehát én például az én környezetemmel elégedett vagyok teljes egészében. Én egyáltalán nem kommunikálok olyan emberekkel, akikre azt tudnám mondani, hogy nem jó velük kommunikálni. Érted? Hát most gondold végig, mindenki az, hogy vállalkozó valaki, ezt ő választotta. Az, hogy alkalmazott valaki, ezt ő választotta, nem? Hát miért? Kényszerített valaki arra, hogy alkalmazott legyen? Kényszerített valaki, hogy például ott lakjál, ahol laksz? Nem, egyikre se. Szerintem te választottad. Te választottad a barátaidat, te választottad a szomszédaidat, mindent te választottad, mert te költöztél oda, meg ugye te választottad a barátaidat. Te választottad a munkádat, te választottad a párodat, nem? Hát gondold végig. Ami annyit jelent, hogy gyakorlatilag szabad akarat van. Ha te nem érzed jól magad a bőrödben az emberek miatt, akkor azért nem érzed jól magad a bőrödben az emberek miatt, mert te azt választottad. Világos ez? Neked van választási lehetőséged. Mi nem választasz olyan embereket, akiknek a környezetében jól érzed magad? Tehát most mondok példát. Mit tudom én? Nekem ugye voltak szüleim, és anyámnak nem tetszett az, hogy apám állandóan haverozik és iszik a haverjaival, érted? Összefogott nagymamámmal, és elköltöztek onnan. Érted? Elköltöztek 40 kilométerre. És onnantól kezdve úgy, ahogy volt, a haverok
már nem is voltak, érted? Ami azt jelenti, hogy fogta és megváltoztatta az életét, érted? Pedig apám ott gyerekeskedett, érted? És ott voltak a haverai, és mégis elérte anyám nála, hogy elköltözzenek. Én ismerek olyan embereket, akik ragaszkodnak ahhoz a helyhez, ahol laknak, érted? Csuda rossz nekik az életük, de ahhoz ragaszkodnak. Van egy alap dolog. Az emberek, nem ez az alap dolog, hanem mondom mindjárt, hogy mi az alap dolog. Ha megnézed, tehát a múltkor nagyon érdekes volt, ugye szoktam néha hallgatni, nem rendszeresen, ilyen rendszertelenül, a Balázséknak a reggeli műsorát, tehát a Sebestyén Balázséknak, Rákóczi Ferenceg a vadon, Jani. És akkor beszéltek arról, hogy a Rákóczi Ferencnek, mit tudom én, hanyadik, valami 19., ha jól emlékszem, házas, igen, mert pont fele, mint a miénk, 19. házassági évfordulójuk volt. És akkor beszélgettek a párkapcsolatokról. És beszélgettek arról, hogy hát gyakorlatilag ők nem is ismernek olyan embert, akiknek ne lennének párkapcsolati gondjaik. És hát most gondold végig, van egy, ez egy tanítás, amit most mondok, mondom az újaknak. Tehát van egy olyan fajta agyunk, amely két agyféltekére bomlik. Bal agyféltekére és jobb agyféltekére. A jobb agyféltekével gondolkodunk, a bal agyféltekénk az ösztönös részünk. Ott nem gondolkodunk, hanem az ösztönök és az érzelmek vannak. Nem a pozitív érzelmek, ne értsük félre, a negatív érzelmek. A pozitív érzelmek azok a jobb agyféltekénkben vannak. Jó? Tehát a bal agyfélteke az teljesen negatív érzelem. Tehát érzelmek, negatív érzelmek, és egy nagy raktár a bal agyfélteke. Most gondold végig, mit tudom én, mondjuk két ember összeismerkedik egymással, és tök jól kijönnek egymással, aztán párkapcsolatot hoznak létre. Ezzel így semmi gond nincs. Onnantól kezdődnek a gondok, mikor kezdődnek a gondok. Ami azt jelenti, hogy minden olyan érzés, amilyen lelki fájdalmat okoz, vagy fizikai fájdalmat, de azért bízunk benne, hogy fizikai fájdalmat nem nagyon okoz két ember egymásnak, legfeljebb lelki fájdalmat. Tehát magyarul nem verik egymást. Jó? Tehát maradjunk a lelki fájdalomnál. Most gondoljátok végig, hogy az emberek, ugye manapság, mondhatjuk azt, hogy több lelki fájdalom éri őket, mint fizikai fájdalom. És például, amikor veszekednek, tehát vitatkoznak, majd veszekednek, ugye a vita az mindig a nem egyetértésből alakul ki. Mindig. Tehát ha két ember nem ért egyet, akkor elkezd vitatkozni. Amikor két ember elkezd vitatkozni, akkor elkezdenek nem szimpatikussá válni egymásnak a vita hevében. A nem szimpátia azt hozza létre, hogy lecsúsznak a hangulatukban. Tehát elkezdenek rosszabb hangulatúvá válni. Amint rosszabb hangulatúvá válik, mondjuk akár az egyik, vagy a másik, vagy mindkettő, rögtön bekapcsol a bal agyfélteke, az érzelmi rész, és már is megszűnik a gondolkodás, már is ösztönszerű a cselekvés, és mivel nincs gondolkodás, ösztönszerű a cselekvés, a bal agyféltekénk úgy működik, hogy azt az utasítást adja, hogy keressünk gyorsan egy múltbéli negatív emléket, emlékképet,
emléktörténést, és kössük össze a kettőt, és cselekedj úgy, ahogy a múltban. A múlt soha nem azonos a jelennel, ezért soha nem szabad úgy, pontosan úgy cselekedni, mint a múltban cselekedtünk, mert nem, és minél nagyobb mértékben nem azonos a jelen a múlta, nyilván annál nagyobb mértékben butaság azt tenni, amit a múltban. Na szóval van egy ilyen fajta működésünk, hogy az illető fogja és rossz hangulatában, mit tudom én, mondjuk a szüleitől azt látta, hogy ilyen helyzetben el kell kezdeni üvölteni, akkor ő is el kell kezdeni üvölteni. Na most ezzel előidéz a másiknak is egy rossz hangulatot, erre fogja a másik is elkezd üvölteni. Tehát gondold végig, amikor párkapcsolatba üvölteztetek egymással, vagy veszekedtetek, ki van csukva, hogy az ne okozott lelki problémát. Ki van csukva. Ami azt jelenti, hogy nézzük milyen problémát, lelki fájdalmat. Maga a veszekedés. Minden veszekedés lelki fájdalmat okoz. Oké? Na most ez azt jelenti, hogy minden fájdalom, ami történik veled, a következőképpen működik. Ha az a fájdalom levisz téged a hangulatodba, vagy már akkor jön létre, amikor rossz hangulatú vagy, akkor múltbéli negatív emlékképként rögzül az az esemény. Ami azt jelenti, hogy a múltbéli negatív emlékkép rögzülés az másodpercenként 50 kép rögzítése. Másodpercenként 50 kép. Az baromi sok. Hanggal, és a további három érzékszervel, ha ott van érzékelés. Oké? Ugye mi ez a további három? Ugye beszéltem, a kép, az a látás, a hang, a hallás, de ha van ízlelés, akkor ízlelés, ha van tapintás, akkor tapintás. És melyiket hagytam ki? Az öt érzékszervből melyik maradt ki? Szaglás, így van, a szaglás. Így van. Tehát, ha ezek nincsenek ebből valamelyik, nyilván az nem tud rögzülni. De ha bármelyik van, akkor az is rögzül. És hozzá kapcsolja az érzéseket egy negatív emlékhez. És most képzeld el, a párok általában hol szoktak vitatkozni, veszekedni? Otthon. Egy idő után, amikor a párok otthon meglátják egymást, már olyan érzések táplálnak bennük, jönnek létre bennük, ami miatt egy idő után azt érzik, hogy el kell válni. Világos ez? Azért, mert annyi csörte volt a lakásba, vagy a házba, vagy az udvaron, ha van, de jellemzően a lakásba szoktak az emberek vitatkozni, veszekedni, hogy elég ahhoz az, hogy negatív érzelem jöjjön létre a másikkal szembe, hogy ott vannak a lakásban és meglátják egymást. És nyilván az évek során egyre több és több negatív emlékkép történik, létrehozása történik, annál könnyebb a jövőben összehasonlítani a bal agyféltekénknek egy hasonló helyzettel a történést, a jelenbéli történést, már is összekapcsolja egy múltbéli történettel a jelent, már is az illető negatív érzéseket táplál, és már is kész az újabb veszekedés.
És erre tudod, mi az egyetlen megoldás? Elköltözés. Így van. Így van. De olyan szinten elköltözés olyankor, hogy még az illetők attól is megválnak, amit használnak, a használati eszközöktől, hogy a használati eszközök se emlékeztessék őket a múltra. Világos ez? Tehát ezért például a párok következő történik. Otthon rengeteget vitatkoznak, veszekednek, elmennek otthonról, olyan helyre, ahol még nem veszekedtek, nem vitatkoztak, és nem veszekednek, és nem vitatkoznak. Mert nincs bekattanás. Érted? De mit sem ér az egész, mert beköltöznek egy újabb helyre, ott is lesz nézeteltérés, ott is elkezdik szépen létrehozni a negatív emlékképeket egyre többet-többet, majd megint 5-10 éven belül, vagy akár hamarabb, megint el kellene költözni. Mert már megint annyi negatív emlékkép gyűlt össze, ami egyszerűen generálja egymással szemben a vitát és a veszekedést. Világos ez? Ez egy mókuskerék, így van. Vagy megtanulod ennek a kezelését. Oké? Tehát választhatsz, hogy vagy elválsz, vagy állandóan költözöl, vagy tanulsz. Nincs következő megoldás. Ennyi van. Oké? Tanulhatsz te bárhol, csak olyan konkrétan, hogy párkapcsolati tanfolyam. Nincs. Nincs ilyen. Nem létezik. Nincsenek ilyenek. Érted? Nincs ilyen. Nálunk van, de máshol nincs ilyen. Hallhatsz párkapcsolati előadásokat, egyet-egyet, de az nem fogja megváltoztatni az életedet. Na most azt, hogy az elménk hogyan működik, főleg a bal agyfélteken, hát én rajtunk kívül egy helyen hallottam, ahol én is tanultam, de nem havi 9800 forintért tanultam, hanem mondjuk óránként 4000-ért. Nem most, hanem a 90-es években, meg a 2000-es évek elején. Akkor gondolhatod, hogy most mennyibe kerül. Ne. Jó? Szóval, gondold végig, hogy az mindenkinek egy választási lehetősége, hogy ő költözik vagy nem költözik, elválik vagy nem válik el, vagy tanul. Szabad akarat van. Nekem nem mondja senki azt, hogy neki nincs ideje tanulni. Mert én több tízezer emberrel foglalkoztam az elmúlt 31 évben, vagy 32 évben, 31, több tízezer emberrel. És mindig azt láttam, hogy az embernek arra van ideje, ami fontos számára. Világos ez? Az embernek arra nincs ideje, ami nem elég fontos, vagy nem fontos számára. Oké? Tehát ha valakinek nincs ideje tanulni, akkor az nem fontos számára. Tudod mit? Ha nincs időd tanulni, szenvedj! Milyen egyszerű. Oké? Pont ideális világba érkeztünk, ahol vagy tanulsz és fejlődsz, vagy szenvedsz. Nincs más megoldás. Oké? Ilyen egyszerű. Tehát ami azt jelenti, hogy gondold végig,
ha te nem vagy megelégedve az emberekkel, a környezetedben, és te, hogy is mondjam, tehát mondjuk jogosan többre értékeled magad, mint ők, nem abból a szempontból, hogy mennyi pénzt keresel, hanem értelmi és érzelmi szempontból többre értékeled magad. Tehát te nem akarsz leállni, beszélni, időt tölteni a semmiről például, mert az emberek nagy része az beszél, időt tölt a beszélgetéssel a semmiről, érted? Ha megfigyeled az embereket nagy részét, hogy miről beszélnek, gyakorlatilag semmi értelme nincs a beszélgetésüknek, azon kívül, hogy, lehet, hogy jól érzik magukat tőle, de azon kívül semmi, érted? Tehát van egy alapvető dolog, ezt a székely viccekbe ismerheted meg leginkább, hogy ugye ez az alapvető dolog, hogy arról beszélj, ami az életetekben, tehát akivel beszélsz, tehát ha ketten beszélgettek egymással, akkor az életetekben pozitív változást tud eredményezni, érted? Mert akkor van értelme a beszélgetésnek, oké? Nyilván, ha az a pozitív változás éppen az, hogy ezáltal jobb hangulatúak lettetek, azzal semmi gond nincs, mert az egy pozitív változás. De a legtöbb ember olyan dolgokról beszél, ami nem pozitív hatást gyakorol rájuk, hanem éppen negatívat. Miért? Mert éppen panaszkodik, vagy éppen valami negatív dologról beszél, érted? Éppen valami félelemhez kötődő dologról beszél. Világos az? Tehát hogyha ezeket végignézed, a legtöbb kommunikáció, amit emberek végeznek, az nem, hogy jobb hangulatba, jobb állapotba vagy tudatosságba vinni az embereket, hanem pont az ellenkezője. És miért mondtam, hogy a székely viccek ehhez kapcsolódnak? A székely emberek. Mert azok akkor szóltak, hogy a viccekben hallhatod, amikor kellett. Érted? Szó szerint. Tehát a székely ember ugye az akkor beszél, amikor kell, nem locsifecsizik. Érted? Én tudom azt, hogy az emberek szeretnek locsifecsizni, szeretnek olyan dolgokról beszélni, aminek semmi értelme. Megtapasztaltam. Megtapasztaltam ezt. Csak most gondold végig azt az időt, amit értelmetlen dolgokkal elfecsérelsz, avval, hogy fecsegsz, azt értelmesebb dolgokra lehetne fordítani. Oké? És mi az értelmesebb dolog? Nézzük meg. Menjünk ide egy picit vissza. Ha te azt gondolod, hogy a túlélés vagy minél több pénzköltés az életed értelme, hát bizony elég tudatlan vagy. Csak ez azért mondom, hogy esetleg nem sikerült elolvasni. A tudatlanság nem bűn, csak lelki és fizikai fájdalmat okoz. Ma nem hiszed, hogy így van, akkor így jártál. Hát ennyi. No szóval, itt van egy szó, ha ezt végigolvassuk, itt ugye vannak képzéseink, ugye ez egy szakma maga a coach, azt jelenti a mi értelmezésünkben, hogy ember és életjobbító,
és a coach képes arra, hogy kihozza valakiből a legjobbat és a legtöbbet. Tehát képzeld el, ha egy embernek van annyi tudása, hogy valakiből kihozhassa a legjobbat és a legtöbbet, akkor csak tudja valahogy ezt magára nézve is használni, nem? Oké? Tehát akkor egy olyan tudás, amit magunk számára is tudunk alkalmazni. És ha egy tudást alkalmaz az ember, akkor azzal, illetve tudás mennyiséget alkalmaz az ember, akkor azzal képességeket fejleszt saját maga számára, illetve mások számára is akár. És képessé válik az ember az élethelyzeteinek a helyes kezelésére, a problémák megoldására, megelőzésére, célok elérésére, az emberek és az élet jobbítására, a lelki fejlődésre. Ha az ember ezt megcsinálja, akkor, na nézzük, jó? Tehát alapvetően mit jelent, hogyha az ember képes arra, hogy megoldja a problémáit, kezelje helyesen az életét, megelőzze, illetve megoldja a problémáit, másoknak is ezekben segítségére tudjon lenni. Ezt úgy hívják, hogy fejlődik a személyisége. Oké? Tehát minél rosszabb valakinek a személyisége, annál inkább problémákat jelentenek ezek a dolgok. Világos ez? Na most miért fontos, hogy valakinek a személyisége jó legyen? Tehát lehet úgy előre haladni, hogy az ember mások hátán kapaszkodik fel, és másikat eltipor és úgy halad előre, csak mindenki utálni fogja. És ahhoz, hogy az ember jól érezze magát a bőrében, mondhatjuk azt, hogy boldog legyen, alapvető dolog ott kezdődik, a boldogság öt pontjában, hogy szeretet. És, nem, és az azt jelenti, hogy szeresse az embereket, és ezáltal szeretni fogják. És utána jön az egészség, ami azt jelenti, hogy az összes betegségnek lelki oka van. Tehát ha az illető lélekben rendben van, akkor gyakorlatilag nem lesz beteg. Azon kívül ugye fontos, hogy az ember kapjon elég elismerést, és nyilván az ember akkor fog elég elismerést kapni, hogyha ad elég elismerést, mert az elismerés az benne van az öt lét szükséglet egyikébe, akármilyen hihetetlen. És akkor nézzük tovább, ha az ember másokon átgázolva, etikátlanul halad előre, akkor ő ad elismerést? Biztos nem. És fog kapni elismerést? Biztos, hogy nem. Azon túl az is fontos, hogy szabad legyen az ember. Na most, ha valaki átgázol az embereken, etikátlanságokat csinál, akkor tudod, miért nem lesz szabad? Két dolog miatt. Egy, a lelkiismerete miatt nem lesz szabad, mert lelkiismeret furdalásai lesznek. Kettő, ha olyan törvénytelenségeket csinál, akkor pedig félnie kell az igazságszolgáltatástól. Ha az embernek félnie kell az igazságszolgáltatástól, akkor nem szabad. Oké? Ha az embernek lelkiismeret furdalásai vannak, akkor nem szabad. Világos ez? Tehát a szabadság az csak etikus és törvényes élettel érhető el. Világos ez? Tehát nem az a szabadság, nagy tévedésben élsz, hogy van elég pénzed, és oda mész, ahova akarsz. De egy embernek oda menekülnie kell, az nem szabadság. Érted? Ha az embernek lelkiismeret furdalása van, és próbál elmenekülni a lelkiismeret furdalás tárgyától, attól még a lelkiismeret furdalás megmarad.
Szóval, és ott van ötödikként a pénz. A pénz. De nem kell sok pénz. Bőven elég az elég pénz. Érted? Ha sok pénzed van, túl sok pénzed, inkább úgy mondanám, akkor az is gondot jelent, hogy mit kezdjél vele. Érted? Vagy az is gondot jelent, hogy nem akarja esetleg más elvenni. Érted? Tehát ezért az sem feltétlenül szükséges, hogy elég pénznél több legyen. Na most tehát itt van ez az öt dolog, és ebből egyértelműen látni, hogy úgy nem lehet előre haladni, lehet, csak nem szabad előre haladni, hogy másokat megkárosítva. Világos ez? Márpedig, ha megnézitek, ma a legtöbb gazdag ember az így halad, másokat megkárosítva. Oké? Nem is boldogok. Nem is érzik jól magukat a bőrükben. Oké? Szóval, ha az ember jól teszi a dolgát, akkor fejlődik a személyisége. Tehát azért kell, hogy fejlődjön a személyiségünk, mert ha szeretjük az embereket, és tudunk velük bánni, akkor van egy olyan fajta működés, ami belép ebbe a kettősségbe harmadikként. Az pedig a csere. Érted? Tehát, hogyha te adsz szeretetet cserébe, kapsz szeretetet. Ha az embereknek olyat adsz, amire szükségük van, akkor cserébe olyat kapsz, amire neked van szüksége. Világos ez? És hogy most az speciál mondjuk éppen pénz, az most egy dolog. Érted? Mert utána a pénzt meg arra használod fel, amire szükséged van. Oké? Tehát nem kell többen rendelkezni, mint amire szükséged van. És ugye alapvetően mi az, amire szükséged van? Amit rendszeresen vagy időnként használsz. Érted? Mert amit időnként vagy rendszeresen nem használsz, arra minek? Az minek? Hm? Az minek? Oké? Na és mit eredményez a személyiségfejlődés? Hát egy ember személyiségfejlődése azt eredményezi, hogy ő az az egy ember jobban fogja magát érezni az életében. Sokkal. Sokkal jobban fogja magát érezni. De itt nem ez a fő dolog. Én nem azért foglalkozok emberek fejlesztésével, hogy néhány embernek a személyisége fejlődjön. Én azért foglalkozok személyiségfejlődéssel, az emberek fejlesztésével, hogy nagyon-nagyon sok ember személyisége fejlődjön. Tudod miért? Mert ha tömegesen fejlődne az emberek személyisége, akkor lehetne aranykor. Egy újfajta társadalmi forma. Érted? Ahol nincs elnyomás, ahol nincsenek elnyomók, ahol nem lesz szükség pénzre, nem lesz olyan, hogy szegénység, de olyan se lesz, hogy gazdagság. Érted? Nem mindenki egyforma lesz, nehogy azt hitte, hogy lesz egyforma. Csak minek annál több, mint amire szükséged van? Gondold végig, minek? Hát és gondold végig, hány olyan embert ismersz, ha csak te nem ilyen vagy,
hogy azért nem dobsz ki valamit, ugyan nem használsz, mert emlék kötődik hozzá. Minek? Érted? Tehát azért nem válsz meg tőle, azért nem szabadulsz meg tőle, mert emléket kötődik hozzá. Semmire nem használod, érted? Semmire, soha, csak egyszerűen emléket kötődik hozzá. Hány olyan ruha darabod van, ami már vagy rég kiment a divatból, azért nem használod, vagy rég kinőtted, vagy kifogytál belőle, mindegy, érted? És azért nem használod. Csak azért van a szekrényben, mert emlékeid kötődnek hozzá. Érted? De gondold végig, a jelenben nem kéne létrehozni emlékeket? Miért csak a múltban kell hozni létre emlékeket? Hm? Miért? A jelenben miért nem lehet emlékeket létrehozni? Azért nem hozol létre emlékeket a jelenben, mert már nem vagy abban a fizikai állapotban, vagy nem vagy olyan fiatal. És akkor miért probléma ez? Hát ha jól teszed a dolgodat, akkor rendben lesz a fizikai állapotod. Meg a szellemi állapotod is természetesen. És akkor miért ne tudnál hozni létre a jelenben emlékeket? Érted? Miért? Az életnek miért olyan feltételének kell lennie, mint amit látsz az embereknél, hogy egészségügyileg így mennek lefele a korosodással? Miért? Miért kellene? Miért kellene? Tehát most gondold végig, itt van ez a bolygó, ezen a bolygón van több mint 8 milliárd ember, akik nem tudnak magukkal mit kezdeni. Szó szerint. Fogalmuk nincs, hogy mit kellene ebben az életben tenniük. Érted? Addig valamennyire tudták, hogy az életükben mit kellett tenniük, ameddig gyereket neveltek. Érted? Mert azt gondolták, hogy azért élünk, hogy a gyerekünket fölneveljük. És mi van azokkal, akiknek sose született gyereke? Vagy mi lesz azokkal, vagy mi van azokkal, akik már felnevelték a gyereküket? És akkor utána mi az életének a célja? Miért született ide? Ha megnézed, én nem találtam olyan, nem találkoztam olyan emberrel, akinek ne nekem kellett volna megmondani, hogy mi az élet küldetése. Tehát én nem, a több tízezer emberből egyel sem találkoztam, aki tudta volna azt, hogy ő neki mi az élet küldetése. Érted? Egyel se. Gondold végig a bolygón, hány olyan ember van, aki tudja, hogy miért született. Ja, azt gondolja valaki most nagy mellény, hát én tudom, mert anyu meg apu lefeküdt, aztán összeadta, mi a volt. És én megfogantam, úgy sikerült nekik összeadni. Hát akkor te azt gondolod, hogy te úgy születtél, mint egy állat. Mert az állatok is így születnek. Pont. De nem, az, nem így születtél, te úgy születtél, hogy mielőtt lejöttél, mielőtt megfogantál volna, te tudtad, hogy miért születsz ide le. Érted? Hát ez óriási különbség ahhoz képest, amikor az ember azt mondja, hogy azért, mert apu meg anyu. És ha megnézed, egyre többen vannak olyanok, akik összerakják apuként, anyuként, amiuk van, az mégse lesz gyerekük. És régen is volt ilyen, hogy a jó Istennek nem lett gyerekük. És akkor... Tehát akkor gondold végig, ha az emberek azt gondolják, hogy azért születnek, mert hogy fajfenntartás. És azoknak, akiknek nincs gyerekük, azoknál miért születtek? Hm? Gondolkozz már, hát azért van a szürke állományodban,
hogy gondolkozzon az ember. Tehát minden ember pontosan tudta, mielőtt megfogad, nem ember, minden lélek tudta, hogy mielőtt megfogad, mi az, miért született. Na mindegy, szóval maradjunk annyiba, hogy az emberek nem tudják, hogy miért születtek. Persze, ki van törölve, de hát akkor is, ha az ember fogja és utána néz, mindenkinek kideríthető mondjuk 10 perc alatt, hogy miért született. Ennyi. Ú, de nagy kaland, 10 perc, érted? A legtöbb ember nem száll rá még 10 percet se arra, hogy megtudja, hogy miért született. Szóval lényeg az, hogy gondold végig, hány ember van, aki tudja, hogy miért született. Jó, maradjunk annyiban, hogy nem tudják. Jó? Hát nem tudják, hogy miért születtek. Sőt, sokan, de ez hála Istennek a bolygó kisebbsége, azt gondolja, hogy egy életem van, egy halálom van. Akármilyen hihetetlen, a legtöbb ember a bolygón, tehát a bolygó túlnyomó többsége, az hisz abban, hogy ez a jelenlegi élet, ez csak egy átmenet a lélek számára. Tehát azért, mert te Európában élsz, vagy Észak-Amerikában élsz, ahol azt próbálják elhitetni veled, hogy egy életed van egy halál, és egy halálod, hogy minél többet fogyasz, és minél inkább ebben az életben akar megélni mindent, ezen okokból, ettől még ez nem így van. Tehát a bolygón körülbelül van 1,2 milliárd ember, aki így gondolja, amit most elmondtam, hogy egy életünk van, egy halálunk, és van 6,8 milliárd, amelyik úgy gondolja, hogy a jelenlegi élet az egy átmenet. Szerinted akkor kik a hülyék? A 6,8 vagy 1,2? Oké? Okay. Tehát nem valószínű az, hogy 6,8 milliárd ember rosszul tudja. De ez az 1,8 az annyira okos, hogy sokkal okosabb, mint a 6,8 milliárd. Ugye ezt nem gondolod komolyan? Tehát kapjál már a fejedhez, és legyél már egy kicsit reális avval kapcsolatban, hogy amit te itt gondolsz Európában, vagy Észak-Amerikában, az a világon nem egészen úgy van. Most ezt miért mondtam? Hát nagyon egyszerű. Mert ha nem egy életünk van, akkor mindennek célja van. Világos ez? Akkor nem az a cél, hogy most fogalmunk nincs, mi ez a célja ennek az életnek. Nem ez a cél. Hanem az a cél, hogy az ember tudja, és ha tudja, akkor tegyen érte, hogy az megvalósuljon, amiért leszületett. Vagy rosszul gondolom? És én tudom pontosan, hogy én miért születtem. Azért születtem, hogy olyan tudást adjak át az emberek számára, amitől tudnak fejlődni. Mit jelent az, hogy fejlődés? Jó? Az azt jelenti, hogy olyan ismeretekhez jutnak, ami által megismerik az élet működését, megismerik az emberek működését, megismerik a saját működésüket is természetesen. Megismerik azt, hogy hogyan kell megoldani dolgokat, hogyan kell különbségeket tenni dolgokat, hogyan kell gondolkodni, hogyan kell felülkerekedni a negatív érzéseken. Oké?
hogyan kell úgy működni, hogy ne legyünk mások ártalmára. Oké? Mert most a legtöbb jó ember, az bolygó 80%-a az alapvetően jó. És csak 20%-a nem. De ez a 80% azt gondolja, hogyha nem tudom a másikra az akaratomat ráerőszakolni, akkor ő egy nem jó ember. Oké? És ezért mit csinálnak az emberek, a szociális emberek? Egymásra akarják az akaratukat ráerőszakolni. És ennek mi a következménye? Elnyomás. Tehát mikor egy emberre rá akarod erőszakolni az akaratodat, ezt úgy hívják, hogy elnyomás. Éppen el akarod nyomni őt. Nem. Ha azt akarod, hogy valaki azt csinálja, amit te szeretnél, akkor erre megvan a technika, hogy mit kell csinálni. Oké? És aminek az alapja, annak a technikának az alapja, tudod micsoda? A szeretet. Mások szeretet. Hát ha megnézed, a nyugati társadalmunkban a legtöbb ember úgy áll máshoz, egy vadidegen emberhez, hogy már is rosszat feltételez. Nem a jót feltételezi, hanem a rosszat. Érted? Van egy ilyen mondás, hogy a feltételezés a kudarc meleg ágya. Lehet, hogy ezt nem ismered, én már ismerem, vagy 20 éve ezt a mondatot. Na szóval a lényeg az, hogy gondold végig, ha tudnál használni módszereket, és a szeretetet magasabb szintre tudnád emelni magadban, és ezt minden ember meg tudná csinálni a bolygón, akkor ezen a bolygón nem lenne elnyomás, és nem ez a társadalmi forma lenne, mint ami most van. Tehát minden társadalmi forma, ami van, ami létezett a bolygón, az onnan indult ki, hogy az embereket annak alapján, ahogy működnek az emberek, hogyan lehet irányítani, összefogni. Tehát ha megnézed, ahol diktatúrák voltak és vannak, az azért működik a diktatúra, mert az emberek olyan tudati szinten vannak, hogy sehogy másként nem lehet őket közösségbe összefogni, érted? Nemzetbe, államba, stb. Összefogni, csak és kizárólag diktatúrikusan. Ehhez képest a demokrácia jobb, ha megnézed. Mert a demokráciában az emberek egy kicsivel magasabb tudatszinten már képesek arra, hogy nem csak parancs alapján cselekedjenek. És ne kelljen olyan fajta működést
létrehozni, mint mondjuk egy diktatúrának. De ha megnézed, a demokrácia egy olyan társadalmi forma, ahol elég egyenlőtlenség van. Ahol vannak szegények, és vannak ultragazdagok. És persze közte is vannak emberek, csak a két végletet említettem. És gondoljátok végig, hogy egy olyan társadalmi forma, ahol az embereknek mondják, hogy mit csináljanak, és akkor csinálják. Már nem kell annyira utasítani, mint egy demokráciában. Tehát némileg tudatosabbak. De azt látod, hogy a demokráciában boldogok az emberek? Egy ember azért nem boldog, mert nem tudatos. És minél kevésbé tudatos, annál kevésbé boldog. Oké? Tehát minél mit jelent a nem tudatos? Ösztön. Tehát az ember ösztönös vagy tudatos, és a kettő között vannak az átmenetek. Nincs más variáció. Oké? Vagy ösztönös vagy, vagy tudatos, vagy ennek a kombinációja valamilyen mértékben. Oké? És ha egy társadalom egyáltalán nem tudatos, na akkor van anarchia meg diktatúra. Érted? Ha egy kicsit tudatosabbak már, de még mindig ösztönösek, akkor van demokrácia. Ha a tudatossága az embereknek fejlődne, maguktól nem fog fejlődni, jó? Tehát ember nincs, akinek magától fejlődik a tudatossága. Tehát az gyakorlás nélkül és tudás nélkül nem fog fejlődni. Tehát ha az embereknek fejlődik a tudatossága, vagy fejlődne a tudatossága, ami megnézed bolygószinten az elmúlt három évben visszafejlődést látsz, tehát tudatossági visszafejlődést általánosan, nyilván tisztelt a kivételeknek mindig, de azok kivételek, akik tanultak, érted? Kizárólag azok kivételek, akik tanultak abban az időszakban is. És ha a tudatosságuk az embereknek fejlődnek, akkor rájönnek arra, hogy nem etikátlanul kell élni, hanem etikusan. Nem gyűlölködve kell élni, hanem szeretetben. És ha az emberek emelik a tudatosságukat, senki nem tudja emelni másnak a tudatosságát, csak ő saját maga. És az csak egyféleképpen. Az, hogy ő maga fejleszti magát. Világos ez? És ugye az két dolog. Egy ember fejlesztése az kettő dologból áll. Tanulásból és gyakorlásból. Önmagában egyik sem működik. Ha csak gyakorlás, tanulás nélkül, ez nem működik. De az sem, hogy csak tanulás, gyakorlás nélkül. Ez olyan, mint egy szakma. Szakmánál is van elmélet is, gyakorlat is. Sőt, a gyakorlatot is először megtanulod, érted? Megtanítja egy szakember. Megmutatja, hogy hogy kell csinálni. Érted? Nem kiszopod az ujjadból, a gyakorlatot sem. Szóval, most gondold végig, hogyha tömegesen fognak az emberek fejlődni, mert ugye ez a célunk, akkor lehet aranykor. Tehát nekünk nem az a célunk, hogy aranykor legyen, hanem az a célunk, hogy az emberek fejlődjenek. Érted? Mert ha nem fejlődnek, nem lesz aranykor. Akkor ez a bolygó meg fog szűnni, úgy, ahogy van. Ha ezen a bolygón nem lesz aranykor. Érted? De csak egyféleképpen tud aranykor lenni, hogyha az emberek fejlesztik magukat. Világos ez? Máskülönben ezen a bolygón soha nem lesz aranykor.
vagy fejlesztik magukat az emberek tömegesen, vagy megyünk a levesbe. Én nem. Meg akik ugye részt vesznek abban, hogy az emberek fejlődhessenek, azok sem. Miért? Mert kimentenek minket. De a többieket nem. És akkor lehet nehezebb körülmények közé újra inkarnálódni. Oké? Csak tudod, mi a baj a nehezebb körülményekkel? Hogy ott nem lesznek tanítók egy jó darabig. Mert hiába volt Buddha, ha nem tudott tömegeket tanítani. Hiába volt Jézus, ha nem tudott tömegeket tanítani. Hiába volt Mohamed, ha nem tudott tömegeket tanítani. És most egy olyan világban vagyunk, milyen technikai szintre fel kellett küzdenie magát a világnak, hogy lehessen tömegeket tanítani. Világos ez? Tehát most gondold végig, lejönne egy tanuló, vagy egy tanító, akarom mondani, mondjuk az őskorba lejött egy tanító. Hány ember tudott tanítani? Érted? Alig, érted? Tehát ahhoz, hogy az ember kikerülhessen, maga a lelke kikerülhessen ebből a nehézkes, nem túl magas szintű, nagyon alacsony, világegyetem szinten a legalacsonyabb tudatossági szinten rendelkezünk mi emberek, világegyetem szinten. Tehát, hogy kikerüljünk ebből a nagyon alacsony tudatossági szintből, ahhoz tanulni, fejlődni kellene. És akkor képzeld el, hány olyan embert ismersz, aki, vagy nem is ismered, de beszéltél esetleg, mint szervező, aki szervezi a tanulókat, olyannal, aki elszállt magától, hogy ő már milyen okos, és ő neki úgyse fognak tudni újat mondani. Hányan? És akkor ugye megkérdezném, hogy na kedves barátom, hány fős csapatod van? Hány ember követ? Érted? Na megkérdezném tőle. Tehát ma Magyarországon, itt a PPH-nál van a legtöbb szellemi fejlődést tanuló egyén. Oké? Sőt, lassan elérjük azt, hogy bolygószinten. Illetve nem olyan lassan. Érted? Na most akkor miről van szó? Ő a nagy okos? És hogy fogsz bejutni te nagy okos az aranykorba? Mitől fog a személyiséged fejlődni te nagy okos? Mitől? Én azt láttam, hogy csak azoknak tud személyisége fejlődni, aki foglalkozik emberekkel, igaz? Aki foglalkozik emberekkel. Érted? Rendszeresen. Vezet embereket. Az nem vezetés, hogy valaki beül a tanfolyamodra. Érted? Az nem vezetés. És utána, mit tudom, leadsz neki egy hónapos tanfolyamot, az többet már nincs közöttök egymáshoz. Jó, tehát akkor tud valaki fejlődni, hogyha egyre több és több embert képes vezetni. Érted? Sőt, az az igazi fejlődés, amikor olyan emberek jönnek ki a keze alól valakinek, tehát nem csak követők, hanem vezetők jönnek ki a keze alatt. Éppen beszélgettem valakivel, hogy milyen érdekes, hogy általában
ugye bármilyen ilyen fejlesztő képzésen a nők vannak többen, de nagyon sokkal, ami azt jelenti, hogy hát jó, ha a férfiak olyan 20%-ot képviselnek és a nők olyan 80-at, de még ennél rosszabbak is az arányok sok esetben. És akkor nézzük, ugye, hogy például itt a heti találkozón az esetek túlnyomó többségében a férfiak vannak többen. A szemináriumunkon is majdnem felesben vannak a nők és a férfiak. Teljesen egyedülálló, én még sosem láttam ilyet. És akkor ugye felmerült kérdésként, hogy vajon miért? Nagyon egyszerű kérdés, jó? Kit fogadnak el, mint vezetőt jobban az emberek? Nőként? Női vezetőt vagy férfi vezetőt? Egyértelmű, a nők is férfi vezető pártiak, és a férfiak is férfi vezető pártiak. Máshol, ahol sok a nő, ott nem az a feladatuk a nőknek és a férfiaknak, hogy embereket vezessenek majd a jövőben. Nálunk ez a feladat, hogy képes legyél embereket vezetni. És ugye nem hülyék a fentiek, hanem sokkal értelmesebbek, mint mi, és ők is tudják, hogy ma úgy működik az emberiség, hogy a férfi vezetőket jobban elfogadják, mint a női vezetőket. Ez van. Ez így is volt, meg így is lesz. Ami azt jelenti, hogy nem véletlenül sok a férfi nálunk. Érted? Ami nem azt jelenti, hogy egy nő nem lehet vezető. Nehogy félreértsétek. Rengeteg női vezető van a világban. De alapvetően az emberek jobban szeretik a férfi vezetést, mint a női vezetést. Ennek megvan az oka, mert a nők beviszik a vezetésbe az érzelmeiket. A férfiak a vezetésben tudatosak. Jobban, inkább tudatosak, mint a nők. Ilyen egyszerű. És gondoljátok végig, hogy most 2025-ig, 5 év végéig, ugye választódnak ki a vezetők, a jövő vezetői, amelynek a többsége sajnos, vagy hála Istennek, attól függ honnan nézzük, hát férfinak kell lenni. Tehát az nem azt jelenti, hogy női vezetők nem elfogadottak, most nehogy félreértsétek. Csak az emberek jobban szeretnek együtt működni, vagy dolgozni, tevékenykedni férfi vezetés alatt. Világos ez? Tehát ezért ugye előnyös az, amikor párok tanulnak itt. És párok fejlesztik magukat arra a szintre, hogy vezessenek emberek, mert a pároknál általában ez úgy működik, hogy egyik hölgy, a másik férfi. Igen. És akkor ezáltal ugye ott is van férfi. Tehát most nehogy bárki ilyen férfiúi sovinizmussal vádoljon, mert gondolja csak végig, hogy ő is szívesebben működik férfi vezetés alatt, mint női vezetés alatt. És működött bármikor az életében. Tehát legyetek, drága hölgyeim, reálisak. Hát ezért van az, hogy elmész ilyen spirituális képzésekre, akár ilyen spirituális szemináriumokra, valahova, érted? És tele van nőkkel, de a vezetők férfiak általában. Oké? Okay? És akkor, ami azt jelenti, hogy a legtöbb ilyen szervezetnek a feje is férfi. Oké? Okay? De mivel ott hiába férfi tartja az előadásokat, vagy férfi a vezető, hogyha ott nem az az egyik küldetése annak a szervezetnek, hogy minél több vezetőt neveljen ki. Érted? Nem
kell félni attól, hogy vezetés, emberek vezetése. A vezetők, tehát akik embereket vezetnek, azok mindig jobban tudnak bánni az emberekkel, mint akik nem vezetnek embereket. Világos ez? És a személyiségfejlődés egy nagyon fontos része, hogy jól bánj az emberekkel. Világos ez? És ha te nő vagy, és jó vezető akarsz lenni, akkor az érzelmeidet tedd félre. Uralkodj az érzelmeiden. Hogy hogy azt tanulod a második részben, itt az elsőben nem fogom neked tanítani. Nyilvánvaló. Mondok példát, hogy lássátok. Ugye én dolgozok férfiakkal, nőkkel. Mondjuk rendezvény, és ott vannak nők, férfiak, a hölgyek olyan dolgokat megfigyelnek, olyan dolgok mellett nem mennek el, amit utána mesélnek a párjuknak, és a pár nem érti. Mi volt itt ez? Hol volt ilyen? Mi történt? Miért észre se vettem? Érted? Tehát a férfiak simán elmennek olyan dolgok mellett, amin a nők felidegesítik magukat. A férfi észre se veszi, hogy ez megtörtént, érted? És a nők általában nem értik, hogy hogy nem veszik észre a férfiak. Ezt most miért mondom? Mert úgy nagyon nehéz észrevenni, vagy nagyon nehéz embereket vezetni, hogy odafigyelsz minden egyes kis részletre, hogy vajon másik cipőt vette föl a következő alkalommal, amikor találkozott. A férfi azt mondja, hogy nem mindegy. A nőnek nem. A nők azt is tudják, hogy milyen ruhában voltál mondjuk 6 hónappal azelőtt, érted? A férfiaktól megkérdezett, hogy előző alkalommal az illető milyen ruhában volt, azt fogja mondani, hogy fogalmam nincs. Érted? Nem is figyeljük meg ezeket a dolgokat. A nők minden részletet megfigyelnek, érted? És nem mennek el mellette. Megfigyelik azt, hogyha, mit tudom én, valaki éppen elgondolkodik, és ezáltal nem túl jó képet vág, na, hogy ennek aztán mi baja lehet. És akkor mondja a párjának, a férjének, érted, hogy láttad, milyen volt? Én nem vettem észre semmit. Érted? És ez mind az érzelmek miatt van így. Érted? Mert az érzelmek mire alapul? Az érzékszerveink érzékelésére. Világos? Tehát, hogy az érzékszerveink mit érzékelnek? Ezért ugye a nőknek az érzékszerveik kifinomultabbak, sokkal. Nekünk nincs szükségünk arra, hogy mindent megfigyeljünk, érted? Nektek viszont igen, ezek szerint. De az emberek vezetésénél nem csinálhatsz olyat, hogy azt mondod, hogy ez most az illető nem annyira szimpatikus nekem, mert ezt meg ezt figyeltem meg rajta. És akkor ezt elmondanád a párodnak, férfiról van szó a párja, hát akkor azt mondanád, én nem figyeltem meg semmilyet, mint amit te megfigyeltél. Érted? Na és akkor nem tudom, úgy elég világos voltam-e ezekkel kapcsolatban. Jó, ez úgyis olyan tanítás, hogy elmondtam, hogy mi van, attól még úgyse fogsz tudni megváltozni. Csak ha járná tanulni. Érted? Köszönöm szépen a figyelmeteket. Mennyibe kerül a tanulás? Nem fogsz találni ennél kedvezőbb tanulást. Semmilyen téren. Oké? Tanulhatsz a neten, ingyen is.
csak az nem tanulás, hanem információ. Oké? Az információ meg gyakorlatilag nem azt a célt szolgálja, hogy te bármit is fejlődj. És tudod, mi a baj az internetes információval? Hogy soha nem fogsz tudni különbséget tenni, hogy mi a valós információ, és mi a hazugság. Direkt azért vannak fönn hazugságok, hogy téged megtévesszenek. Oké? Itt hazugságokat nem fogsz tanulni, az biztos. Oké? Köszönöm szépen a figyelmeteket, szeretlek benneteket, szünet után önbizalomteremtő coachképzésünk folytatódik. Szeretlek benneteket, sziasztok!